Egy kormányhatározat értelmében minden önkormányzatnak menedzsment tervet kell készítenie a következő időszakra, melyben össze kell állítania azt a tervet, melyben megfogalmazzák, milyen elképzeléseik vannak a várhatóan nehéz előttünk álló időszak levezénylésére. Képviselőtársunk kezdeményezésére napirendre is került ennek a menedzsment tervnek az elkészítése, és a képviselőtestület végül is elfogadta, hogy a novemberi testületülése készüljön. Bátaszékváros önkormányzat pénzügyi helyzetére vonatkozóan is egy ilyen fikció, hogy valójában hogyan is fogjuk mostani információink szerint kezelni a 2023-as költségvetési esztendőt. És hát ezt az ürügyet felhasználva a Fidesz képviselőcsoport mindjárt hozott is egy konkrét döntést. Hosszú évek törekvése végre eredményre jutott, és hát sikerült képviselőtestületen belül többségükkel az önkormányzati nyilvánosságot eddig biztosító szerződéseket felmondani. A döntés alapján a Mecsek TV-vel, illetve az Antit Rádióval szóló szerződéseinket felmondta a képviselőtestület, illetve utasítást adott a gazdasági társaság vezetőjének, hogy ezeket a szerződéseket mondja fel. Azt gondolom, hogy pont ebben a helyzetben, amikor minden információt meg kellene osztani objektív módon, többek között Bátaszékváros lakosságával, hogy milyen döntések miért is születnek. Nagyon rossz üzenete van a nyilvánosságra vonatkozó médiaszerződések felmondásának. Meglátjuk, hogy ennek milyen hosszú távú következményei lesznek a város közéletére vonatkozóan. Az elmúlt esztendőkhöz hasonlóan ismét karácsonyi jótékonysági akcióra kerül sor Bátaszéken. Az önkormányzati testület döntése értelmében jelentős összegeket különítenek el a rászorulók karácsonyi adományainak fedezetére. Sajnos egyre több család kerül abba a helyzetbe, hogy az ünnepeket nem tudná méltó módon megünnepelni, és nem tudna felkészülni rá. Ezért mintegy 2,7 millió forintot fogunk ebben az esztendőben karácsonykor csomagok formájában biztosítani terveink szerint mintegy 180 rászorulónak. Itt is kérjük és hívjuk azokat, akiknek esetleg még van lehetősége, hogy ezt a programot támogassák. A megadott bankszámlaszámon lesz erre lehetőség. Annak érdekében, hogy ha rászorulók száma nő, már pedig valószínűleg nőni fog, minél több érintettet tudjunk ebben az ellátásban részesíteni. Napok kérdése is, teljes egészében elkészül az az útszakasz, melyre a Kövesden élők évek óta vártak. A szinte forgalomképtelenné vált bekötő út felújítása után most ismét hosszú távra szavatolja a biztonságos közlekedést a település részen. Megóvása érdekében forgalomrendváltozással is határozott a testület. A képviselők szeretnék, ha a nehéz gépekkel csak különleges esetben járnának be a város részbe. Ja, most már látjuk, hogy milyen műszaki tartalma valósult meg, és hogy szép, és nagy valószínűség az elkövetkezendő évtizedekben nem biztos, hogy lesz arra lehetőségünk, hogy újra fel tudjuk újítani. Ezért beterjesztettünk egy javaslatot, hogy egy komolyabb forgalomszabályozást hajtsunk végre. Ez egy magassági kapu kiépítését jelentette volna Köves településnek a külterületről bevezető útján, hogy ne engedjük a településre rá a nehéz gépjárműveket. A képviselőtestület ezzel elzárkózott. Annyiban módosította a forgalomszabályozó intézkedéseit, amit jelen pillanatban hatályosak, hogy továbbiakban is 3,5 tonna ösztömegű járművek nem közlekedhetnek be, kivéve behajtási engedéllyel. Tehát itt most változni fog majd a szabály, tehát akiknek 3,5 tonnát meghaladó jármű van a tulajdonába, és Köves településre bekívánnak hajtani, nekik behajtási engedélyt kell kérni. Ellenkező esetben a KESZ szabályi alapján a rendőrség eljárhat azokkal, akiket rajta kap gyakorlatilag a beközlekedés időpontjában. Energia megtakarítási célból döntött úgy a képviselők tanácsa, hogy igazgatási szünetet rendelnek el, mely a polgármesteri hivatalt érinti. Az állam részéről államigazgatási szünet elrendelésére is sor került. Így december 22 és január 8-a között nem lesz nyitva a közös önkormányzati hivatal. Rendkívüli ügyekben természetesen ügyeletet biztosítunk, de alapvető önkormányzati ügyek intézésére ebben az időszakban nem lesz lehetőség.